Sziasztok! A mai videóban a színekről és színpalettákról fogok nektek beszélni a digitális marketing alapelvei alapján, hogy melyek azok a színek, amelyeket jó együtt kombinálni, illetve melyek azok, amelyeket nem ajánlatos együtt használni a dizájnjainkban, grafikai elemeinkben. A videóban bemutatok továbbá olyan ingyenesen használható eszközöket, amelyekkel könnyedén tudtok a kedvenc színeitekből színpalettát gyártani, és használni azokat a grafikai dizájnjaitokban. Amikor egy hirdetéshez készítünk képet, vagy például plakátot készítünk, vagy bármilyen más grafikai elemet, tartsuk szem előtt, hogy bizonyos színekkel és színkombinációkkal különféle cselekvésre ösztönözzük az embereket. A piros szín például vásárlásra ösztönözi az embereket, ezért használják gyakran akciók feltüntetésére, míg a zöld szín nyugalmat áraszt. A megfelelő szín kiválasztásánál tartsuk szem előtt, hogy a szürke szín például komolyságot, semlegességet sugároz, a zöld egészséget, nyugalmat, biztonságot, a kék céltudatosságot, erőt, magabiztosságot, a lila a kreativitást jelképezi, a jólétet, titokzatosságot, a piros szín az egy energikus szín, mely bátorságot, nyitottságot sugároz, a narancssárga a vidámság szimbóluma, boldogságot, hatékonyságot jelképez, míg a sárga a gazdagság, a fiatalság és az energia jelképe. Nagyon fontos már a logótervezésnél eldönteni, hogy milyen színeket részesítünk előnyben. Ha követjük a nagy cégeket, akkor láthatjuk, hogy a technológiai cégek például előszeretettel használnak kék színt vagy zöld színt a logóik tervezésekor. Megfigyelhetitek, hogy a szépségipar egyik legkedveltebb színe például a rózsaszín, ugye gyakran használják weboldalaknál, illetve a logóknál, vagy bármilyen csomagolásnál ezt a színt. Akcióknál, ahogy említettem is, legtöbb esetben a piros színt használják, mivel az a legfigyelemfelkeltőbb, és gyerekek esetén pedig nagyon sokszor fellelhető a sárga szín. Sárga színű játékok, sárga csomagolások. Ha figyelembe vesszük, hogy ki a célközönség, akinek készül a grafikai munkánk, akkor tartsuk szem előtt, hogy a harsány, élénk színek a fiatal generációkat ragadják meg, amíg a pasztelárnyalatok az idősebbeket. A videó további részében meg fogom mutatni, hogy melyek azok az online eszközök, amelyekkel könnyedén tudtok egymással harmonizáló színeket összeállítani, de először nézzük meg, hogy melyek azok a színek, amiket nem ajánlott kombinálni. Azok, akik esetleg keverik a színeket, azok a pirosat és a zöldet össze tudják téveszteni, ezért ezt semmiképp sem ajánljuk egy dizájnon használni. Figyeljünk arra, hogyha két szín között nem elég erős a kontraszt, ilyen például a sárga és a fehér, vagy a sárga és a zöld, ezeket nem ajánlott szintén együtt használni, illetve vannak olyan színek, amelyek egymás mellett vibráló hatást keltenek. Ilyen például a piros és a kék, vagy a zöld és a rózsaszín együttes kombinációja. Ne használjunk együtt neon színeket, neon hatású színeket, mert azok együtt túl élénk hatást keltenek, illetve ne keverjünk telített színeket sem, mivel azok túl erősek együtt, ilyen például a piros és a lila kombinációja. Amikor egy dizájnra kiválasztjuk a megfelelő színskálát, vegyük figyelembe a színek közötti harmóniát. Ezzel kapcsolatban nyújtok segítséget a videó további részében. Figyeljük meg, hogy a színek között legyen megfelelő kontraszt, hogy biztosan jól olvasható legyen majd a rajta megjelenített szöveg. Az RGB színrendszerben az R, G és B a piros, a zöld és a kék színkomponenseket jelképezik. Minden szín ebből a három összetevőből áll, ennek egy bizonyos értéke van, és ennek a keveréke alkot egy egyedi színt. Tehát az RGB 879224-nek a hexadecimális rendszerben a szín megfelelője a képen látható szám, és az valójában ezt a kék színt eredményezi. Egyébként az RGB színrendszerben a komponensek értéke 0 és 255 között mozoghat. A két számrendszer között nagyon könnyen át lehet váltani online konverterekkel, amilyen itt a megjelölt RGB to hex konverter is.
Most pedig mutatok egy kiterjesztést, ami Google Chrome és Firefox böngészők részére is elérhető. A kiterjesztés neve ColorZilla. Látható, hogy jó értékelése van, és hogy nagyon sokan használják. Én most letöltöttem, és elindítottam a böngészőből. Ha rákattintok a kiterjesztésre, akkor láthatjátok, hogy fent megjelenik egy fekete sávban, ahogy húzom az egeret, pontosan abban a pontban, hogy milyen színnel találkozik. Tehát most rávittem ugye erre a kis ikonra, és fent látható az RGB kód. Ez az RGB kód másolódik a vágólapra automatikusan, és átvihető bármelyik másik felületre, például Canva-ra. Ha Chrome-ba telepítjük egyébként a kiterjesztést, akkor lehetőségünk van nem csak a böngészőben felelhető színek közül választani, hanem a böngészőn kívül is színt kiválasztani, előhívni az RGB, majd a hexadecimális kódját, és tovább használni azt egy másik felületen. ColorZilla-ban a Picked Color History opcióra kattintva tudjuk előhívni az elmentett színkódunkat. Itt megjelenik az RGB kód, majd a hexadecimális kód. Nekünk a hexadecimálisra lesz szükség, ezt átmásolom majd a Canva felületére. Ott a dizájnra, amit szerkeztünk. Most beállítom például háttérképszínnek. Átmásoltam. És most el fogok helyezni rajta egy másik elemet. Megyek az Elements fülre, és most ennek az elemnek keresek egy másmilyen színt, legyen mondjuk egy zöld, ezután pedig keresek egy ezzel harmóniában lévő színt. Most rámegyek a colors.co felületére, ahol színpalettákat tudok generálni, bejelentkeztem, és itt már látható egy színskála. Ha lenyomom a Space-t, folyamatosan váltogatom a színpalettát. Erre rá csak kattintva pedig egy adott színnek az összes színárnyalatát megnézhetem. El tudom menteni az adott színt. Lehetőségem van a teljes színpalettát is elmenteni. Valamint exportálni URL formájába vagy megosztani. Illetve van fönt egy opciónk, ez a Create Palette from Photo. Feltölthetjük akármelyik kedvenc fotónkat, és annak a színeit fogja kilistázni színpaletta formájában, amit aztán fel tudunk használni további munkánkhoz. Ki tudjuk exportálni itt is a palettát, és íme, ami a képen szereplő színek ugye kilistázva, hexadecimális kóddá alakítva. Én most kimentettem itt a lila színt, hogy megmutassak egy másik felületet. A másik felület a Color Palette generátor. Most átmásoltam ezt a lila színt, majd leütöm az Enter-t, és ezután kilistáz különféle színpalettákat, analóg, mono, komplemens színekkel, random színekkel, amiket tudok használni, ezek mind harmóniában vannak. És ha rákattintok egy színpalettára, akkor ott külön láthatom, tehát mi a hexadecimális kód, tudom másolni, tudok állítani rajta, sötétíteni, világosítani. Én most csak egyszerűen átmásolom ezt a színt, és a saját elemünknek hozzáadom az értékéhez, így most a két szín harmóniában lesz. És az utolsó felület színkeverésre, amit bemutatok, az a Canva Color Wheel. Itt könnyedén ki tudjuk kísérletezni, hogy mely színek mutatnak jól együtt. Most egyszerűen csak a Color Pickerrel választok egy színt. Annak látható ugye a hexadecimális kódja, és az alsó listából ki tudom választani egy monokróm, komplemens színeket, analóg színeket keresek hozzá, triadik vagy tetradik,
Itt 3 egymással harmóniában lévő színt látok, itt pedig 4 egymással harmóniában lévő színt. Tudok a színeken világosítani, ha a csúszkát változtatom. Tudom őket sötétíteni. Illetve külön-külön, ha rákattintok a szűrőkre, ami a színeken helyezkedik el, akkor ugye egyenként is tudok állítani és kimásolni a hexadecimális kódjukat. Köszönöm a figyelmet! Amennyiben tetszett a videó, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok!